szakmai együttműködés, gyakorlati helyet kapnak a Svitelskinél az Évises diákok. Régi Magyarország ízei gasztrorendezvényre várják a látogatókat a Sóstói Múzeum faluban. Adománygyűjtés, közel 140 darab iskolatáskát gyűjtöttek össze jótékony célra. Híradó a Nyíregyházi Televízióban, jó estét kívánok! Szakmai együttműködést kötött a Nyíregyházi Szakképzési Centrum Vásárhelyi Pál Technikum és a Svitelski Magyarország Kft. Ennek keretében évises diákokat fogadnak gyakorlati képzésekre, és az első lépésként mintegy 5 millió forintos forrásból az iskola egyik tantermét is felújították. A Nyíregyházi SC Vásárhelyi Pál Technikum és a Svitelski Magyarország Kft. Közötti szakmai kapcsolat kiépítésének első stratégiai lépéseként egy együttműködési megállapodással 4 fő 11. évfolyamos magasépítő technikus tanuló összefüggő szakmai gyakorlatát biztosította, valamint vállalta az iskola vezetésével közösen kiválasztott szaktanterem felújítását, melyben a szakmai gyakorlatokat teljesítő diákok is részt vettek. Nekünk fontos az, hogy az utókornak a képzése, tehát a szakmai utódainknak a képzésébe részt vessünk. Tehát az iskolapadok között kaphatnak egy nagyon jó elméleti oktatást, de ahhoz, hogy ez egy komplex tudás legyen, ahhoz kell a szakmai gyakorlat is. Mi erre biztosítunk lehetőséget az itt tanuló létszámban, nyilván nem a 600 embernek, mert maga a Svitelski is nagyjából akkora létszámmal dolgozik, mint amekkora az iskolának a tanuló létszáma, hanem az arra érdemesekkel gyakorlatilag egy továbbképzést, vagy lehetőséget adunk arra, hogy az elmélet után a gyakorlatban is kamatoztathassák a tudásokat, és szedjenek össze új ismereteket. A Svitelski Magyarország Kft. Támogatása nagymértékben hozzájárul az építőipari ágazat terén folyó oktatás színvonalának emeléséhez. A megújult környezetben a diákok megismerkedhetnek a cég tevékenységi körével, valamint a referenciáikkal. A tanterem kivitelezése különleges módon egy üvegpadló résszel mutatja meg a 20. század elején épült poros üvegboltozat kialakítását, melyről már Gurbánné Pap Mária, a Nyíregyházi Szakképzési Centrum főigazgatója beszélt televíziónk számára. Nagyon fontos, hogy a szakképzésben az iskola a duális partnerrel együttműködve végezze a képzést, így kerülhetnek ki megfelelő létszámban jól képzett szakemberek. Az Évisz mindig is törekedett arra, hogy építőipar, víz, úgyhogy környezetvédelem területén nagyon jó középvezetőket képezzen. Most egy újabb szaktanterem teszi lehetővé, hogy az iskola által végzett ágazati alapoktatás ilyen környezetben jöhetett létre. Körülbelül 5 millió forint értékben történt ez a felújítás, ahol felújították a tantermet, és a tanterem egyik érdekessége, hogy egy kis területen meghagyták a régi épület maradványokat, ahol jól szemlélteti, hogy hogyan találkozhat a régi és az új technológia, és hát meg tudják ezt is mutatni a tanulóinknak. A másik üzenet, hogy a Svitelski Magyarország szakemberei között nagyon sok évizes diák van, aki most a régi iskolájára visszatekintve, figyelemmel kísérve az ott folyó munkát segíti az egykori iskoláját. Én bízom abban, hogy olyan képzés folyik ebben az iskolában, hogy nagyon sok évizes diák majd később ugyanígy vezetőként visszatérhet ebbe az intézménybe, és ezzel biztosíthatjuk azt, hogy folyamatosan jó szakemberképzés van ebben a városban. A főigazgató hozzátette, az elmúlt időszakban számos változás történt a szakképzésben, amelyhez a város támogatása az infrastruktúrális fejlesztéseken túl a szakmai együttműködésekben is érezhető. Érdemes megnézni az iskolát az udvarral is bezárólag. Nagyon komoly forrást nyertünk, nem is tudom, már 2-3 évvel ezelőtt fejeződött be, de hát ugye mindig vannak olyan dolgok, amik a soron következők. Itt most nagyon örülök, hogy a Svitelski egy nagyon komoly, színvonalas építőipari cég, akinek a mérnökei közül többen itt végeztek az Évízbe, kialakított egy stratégiai együttműködést az iskolával. Ennek keretében szakmai gyakorlatra fogad diákokat, de most itt vagyunk, egy gyönyörű tantermet újított fel. Ez nagyon fontos, hogy a szakképzésnek az infrastruktúrális háttere meglegyen, a legfontosabb a tanárikkal természetesen, de milyen körülmények között zajlik. Az önkormányzat, a városvezetés mindig kiemelten
támogatja a képzést, minden iskolára igaz ez. Szakképzésre most talán egy kicsit fokozottabban, mert beindult, és hála Istennek megy előre a munkahelyteremtő gazdaságfejlesztési program. A polgármester hozzátette, a munkahelyteremtő gazdaságfejlesztési programban a szakképzett munkaerő biztosítása nagyon fontos prioritás, éppen ezért folyamatosan segítik a szakképzési hátteret, és ezért újulhatott meg idén az INCEDI, de a következő évekre is vannak konkrét tervei az önkormányzatnak. 5. alkalommal rendeznek régi Magyarország ízei gasztro rendezvényt. Ezen a héten vasárnap, vagyis szeptember 4-én várnak minden érdeklődőt a Sóstói Múzeum faluban. A kóstolójegy ára idén is maradt 300 forint, az ételek között pedig lesz többféle töltött káposzta, csőröge, babujás, kötött tésztaleves és karcagi birka pörkölt is. A Sóstói Múzeum falu népszerű a turisták körében, idén augusztusra már 10 000-rel többen látogatták, mint tavaly egész évben. A Sóstói Múzeum falu a Felső-Tiszántúl egyetlen és az ország második legnagyobb szabadtéri néprajzi múzeuma. A szabadtéri skanzenben egész Szabolcs-Szatmár-Bereg megyét és a különböző népi mesterségeket is megismerhetik a látogatók. Az elmúlt években több beruházásnak köszönhetően rengeteget fejlődött, több épületen megújult és számtalan rendezvénnyel várják a vendégeket. A Sóstói Múzeum falu nagy népszerűségnek örvend a turisták körében is. Ez látszik abból is, hogy augusztus végére már több látogatót fogadtak, mint tavaly egész évben. 2021-ben 70 ezeren keresték fel a skanzent, 2022-ben eddig már 82 ezeren. Örömmel vesszük azt észre, hogy sokan használják a kedvezményeket és a lehetőségeket, hogy a múzeumfaluban is tegyenek egy látogatást. Látszik, hogy harmadik turisztikai célpontként mi is egyre inkább kedveltek vagyunk a látogató közönségnek a nevében, és hát ezért kell, hogy nagyon jó programokat is kínáljunk. A régi Magyarország ízeinek az volt a lényege idén, hogy minőségi ételeket, minőségi programokat mutassunk be, és természetesen minőségi szakmaiságot. Ugye mi egy múzeum vagyunk, ezt nem fogjuk megtagadni magunktól, viszont a néprajz egy olyan tudomány, ami azt jelenti, hogy elég széles palettáról vehetünk és rakhatunk össze egy kínálatot. Ennek a kínálatnak a része a régi Magyarország ízei gasztronómiai rendezvény is. Már 5. alkalommal várják erre a programra a vendégeket, az elmúlt évek tapasztalatai pedig azt mutatják, a látogatók szívesen kóstolják meg a régi ízeket. Ezen a héten vasárnap, szeptember 4-én 10 órakor kezdődik majd az ünnepélyes megnyitó, amit a középkori hagyományőrző csoport felvonulása követ. Nem csak a megyei, hanem az országos gasztronómiára is nagy hangsúlyt helyeznek majd a Sóstói Múzeumfaluban, így a már megszokottnak számító különböző töltött káposzták, csőrögék és kötött tésztaleves mellett megkóstolhatják a vendégek például a karcagi birka pörköltet is. De többek között sült kolbász, babgulyás, különböző levesek és sütemények közül is válogathatnak majd azok, akik kóstolójegyet vásárolnak. A magas infláció ellenére 300 forintos marad a kóstolójegy, úgy, mint tavaly, tehát arra szeretnék buzdítani mindenkit, aki hallja és látja a híradásainkat, illetve a múzeumfalu saját reklámját, hogy jöjjön el, és kóstolja meg azt az íz orgiát, ami itt a most vasárnap látható. A felnőttek 1300 forintos, a diákok és a nyugdíjasok pedig 800 forintos belépővel vehetnek részt a rendezvényen, ehhez kapnak ajándékba egy darab 300 forint értékű kóstolójegyet. 6 éves kor alatt és 70 éves kor felett a belépés ingyenes. Vasárnap 25 csapat főz és egyszerre versenyez majd a fesztivál legízletesebb étele címért. A látogatókat táncház, vásári komédiák, népi játszóudvar, vándor muzsikus és koncert is várja szeptember 4-én vasárnap a Sóstói Múzeum faluban. Szeptember 1-én kezdetét veszi az újabb iskolai tanév, ezzel párhuzamosan pedig forgalomnövekedésre is számíthatnak a közlekedők szerte az országban. Nem csak az iskolák környezetében, hanem várhatóan valamennyi nagyobb városba, településre vezető úton is megnövekszik majd a forgalom a nyári időszakhoz képest, különösen a reggeli és a délutáni csúcsidőszakokban. A Magyar Közút ezért arra figyelmeztet mindenkit, hogy időben induljon útnak és a balesetek elkerülése érdekében még figyelmesebb vezessen. A szülőknek pedig érdemes a gyerekeket is felkészíteni a helyes közlekedési magatartásra, a KRESZ alapvető szabályaira.
A közútkezelő arra is kéri az autósokat, hogy a hamarosan beköszöntő őszi időjárás miatt megfelelően felkészített kivilágított járművekkel az út és látási viszonyoknak megfelelően vezessenek. A telítettebb sávokon pedig tartsanak megfelelő követési távolságot, alakítsanak ki biztonsági folyosót a többsávos utakon a mentőknek, tűzoltóknak, rendőröknek, közútkezelőknek, és minden esetben csak a vezetésre, a forgalomra koncentráljanak. Közel 140 darab iskolatáskát, 112 toltartót, 40 tornazsákot és 270 darab füzetet gyűjtöttek össze a Ne dobd ki az iskolatáskád elnevezésű jótékonysági akció keretében Nyíregyházán. A városlakók szociális érzékenységét mutatja, hogy nagyon szép számban gyűltek az iskolakezdéshez szükséges különböző eszközök. Magánszemélyek mellett a nyíregyházi Kodály Zoltán általános iskola is csatlakozott a gyűjtéshez és szervezte meg az iskola falain belül az adománygyűjtést. Július 18-a és augusztus 24-e között Nyíregyháza megyei jogú város önkormányzata és az EAK Nonprofit Kft. Akciót hirdetett Ne dobd ki az iskolatáskád fenntartható iskolakezdés néven. Az akció során iskolakezdéssel kapcsolatos használt, de még szép állapotú tárgyakat gyűjtöttek a nyíregyházi hulladékudvarokban, a Korányi Frigyes, valamint a Kerék utcában. 2019-ben hoztuk létre ezt az akciót, sajnos két éve szüneteltetni kellett a járványügyi helyzet miatt, de úgy gondoltuk, hogy 2022-ben újra elkezdjük az akciót, és az idei évben július 18-ától augusztus 24-ig a két hulladékudvarba vártuk a lakosságtól a megunt iskolatáskákat, iskolaszereket, hogy ezekkel jótékonysági célt tudjunk elérni, és a Nyíregyházi Gyermekvédelmi Alapellátási Intézménynek át tudjuk adni, aki viszont továbbítja majd a rászoruló családok részére. Ezzel természetesen ezekre a gyerekek számára egy biztonságos iskolakezdést tudtunk biztosítani, viszont emellett egy hulladékgazdálkodási cél is elérése került, méghozzá az újrahasználati cél, ami tulajdonképpen a hulladék mennyiségének a csökkentését, pontosabban a hulladék képződését előzi meg. Nem csak iskolatáskák, hanem például toltartók, tornazsákok, füzetek, irattartó mappák, ceruzák, gyurmák, zsírkréták és filztollak is érkeztek a hulladékudvarokba. Ezekre nagy szükség van, ugyanis csütörtökön kezdődik a tanítás, és sokaknál még hiányoztak ezek az eszközök. Nagyon sok gyerek van, akinek nincs táskája. Ezért ugye egy akciót hirdettek, amiben 137 iskolatáska gyűlt össze, és ahogy hallottam, voltak, akik új táskát is vettek, és a családok átmeneti otthon és a gyermekek átmeneti otthonában élő gyerekek, most jelenleg 30 körüli kapja ezt meg, és egyéb iskolaszereket is. És hallottam, külön köszönet, hogy a Kodályba egy akciót hirdettek, és ehhez csatlakoztak. Úgyhogy megint jó látni, hogy mennyi jó szívű, jó lelkű ember él Nyíregyházán, és van egy másik oldala is ennek, nem dobják ki a már nem használatos dolgokat, nem pazarolunk, hanem eljutatjuk oda, akiknek szüksége van erre. Azért látható volt, hogy ezek még nagyon jó állapotban lévő iskolaszerek, úgyhogy köszönet érte, és hát ez azért is jó érzés, mert kiegészíti azt az önkormányzati programot, ami már hosszú évek óta megy. Az idén is 4500 gyerek kap iskolai tanszercsomagot az alsó tagozatosok. Itt a rászorultsági alap nélkül minden gyerek megkapja, bármilyen iskolába tanul, és hát itt pedig ezeknek a gyerekeknek egy jelentős segítségtámogatás ez az adomány. A gyűjtést a Nyíregyházi Gyermekjóléti Alapellátási Intézmény számára szervezték, akik a náluk szülővel, illetve szülő nélkül átmenetileg élő gyermekeknek adják át az iskolaszereket. A reményeik szerint ezzel a gesztussal némileg könnyíthetnek a nehéz helyzetben élő kis tanulók iskolakezdésén. Az újrahasználati és tájékoztató központban folyamatosan leadhatók olyan tárgyak, amelyekre a tulajdonosainknak már nincsen szükségük, de valaki számára talán hasznosak lehetnek. Ezek a tárgyak egy jelképes raktározási költség megfizetése után megvásárolhatók. Javában tart az év legvidámabb hete Nyíregyházán a Vidor Fesztivál. Mindjárt jönnek a részletek, de előtte nézzük a nap további híreit. Négyes karambol történt a Sóstói út Kossuth utca kereszteződésében. Az okozó járművezetőt kórházba szállították a helyszínről.
A nem megfelelően kiválasztott követési távolság okozhatta a balesetet, az anyagi kár több millió forint. Visszaállt a régi forgalmi rend a Bessenyei téren és a Színház utcán, a kihelyezett kereszttáblák szerint közlekedjenek az autósok. Szerdára helyreállították a megsüllyedt burkolatot a Korányi Frigyes utca egy szakaszán az északi temető mellett. Levágták azokat a faágakat, amelyek eltakarták a zebrát jelző táblát, illetve zavarták a gyalogos közlekedést a Tiszavasvári úton. Napos délutánok és kellemes esti hőmérsékletek mellett száraz időben folyik az idei Vidor Fesztivál a megszokott koreográfia szerint. Van utcarajz és élő szobor, bábszínház és tűzzsonglőr, fúvós fanfár, diszkó, Kossuth téri nagykoncert és színházi program a versenyben és versenyen kívül. A szerdai híradóban a Fedák Sárit alakító Kubik Anna Kossuth díjas színművész, illetve a rapper Gangsta Zoli szerepel. Már pedig valaki azt kiáltotta, hogy édesanyám, édesanyám! Igen, én szóltam, édesapám! Hey, na, elég, ennek a felesett réfa! Álljon elő, ki szólt? Én szóltam, édesapám, itt vagyok édesanyám szoknyáján! A Babszem Jankóval indult a Vidor keddi délutánja, és így lesz ez a következő napokban is. Aztán elhelyezkedett a brazil élőszobor Luciano, hogy levegőt kapjon gázálarc alatt a világ mindenség részére. Az Orlai produkciós iroda előadásával vendégeskedett a színházban Kern András és Hernádi Judit. A Válaszfalak után este Horgas Eszter fuvola művész zenekara a Class Jazz Band és Falusi Marian jött jazzdalokkal és világslágerekkel a Kossuth tér nagy színpadán. De volt Vircsaft a Krúdi kamarában és megidézték Kölcseit a Bencs villában. Sorra megszólalnak majd a művészek, most a Minden jegyel kell című előadás főszereplője beszél az általa megidézett Fedák Sári történetéről, melyet egyenesen Kubik Annának írt Olt Tamás és a Győri Színház felkérésére játszik, és játszott itt a Vidoron is. Ezt a nagy sztárt, ezt a világsztárt, ezt 2 év börtönre ítélt a népbíróság, és egy kofferrel kitelepítésben halt meg. Elképesztő sors, életében nem adatott meg neki, hogy helyre tegyék az ő történetét, és igazságot szolgáltassanak neki. És azóta már ugye azt is tudjuk, hogy ki miatt ebben Honti Hannának nagyon nagy szerepe volt, aki egy levelet írt a belügyminisztériumba, hogy ha visszahelyezik az Operettszínházba az őt megillető rangba Fedák Sárit, akkor ő felmond. Tehát ez a levél is azóta került már felszínre, de sok egyéb is, és pontosan tudjuk, hogy nem úgy történt minden, ahogyan itt tálalták és előadják. Tehát az én szakmám, és azon belül én magam is úgy gondolom, hogy tartozom ennyivel ennek a nagyon nagy művésznek, hogy valamennyire igazságot szolgáltassunk neki. Csak is ettől lehetne majd, hogy az embernek néha igencsak muszáj könnyedni. Az előzményekről és a folytatásról, erről a tragikomédiáról beszél meghatódva a művésznő az esti Vidor magazinban, mely 20 óra 30 perckor kezdődik itt a Nyíregyházi televízióban. A Kossuth téri nagyszínpadon lépett fel vasárnap este Gangsta Zoli és a Kártel. A kemény fickó 2 művészember mellett nőtt fel, persze, hogy érdekelt, vajon Kossuth díjas színésznő édesanyja hogyan fogadta, hogy rapper lett a fia. Anyu meg apu, ők mindig ilyen nagyon-nagyon aranyosak, meg kedvesek voltak velem, és csak a legnagyobb tisztelet hangján beszéltek róluk. Hát anyukám, hál' Istennek, még mindig megvan, élők sorában, és ő már 94 elmúlt, azért az egy nem akármilyen kor. Apu sajnos már elment, de én azt gondolom, hogy mind a kettővel nagyon-nagyon jó kapcsolatot ápoltam és ápolok. Nyilván voltak, amikor elkezdtem ezt az egész megőrülésemet csinálni, és főleg ezekkel a ilyen periférikus műfajokkal, mint a punk, meg a mit tudom én, a horror rock, meg mindenbe belemásztam én, akkor így mondták, hogy Zolika majd kinövi ezt, Zolika majd kinövi, még 20 a Zolika majd kinövi, most már 30 a Zolika, de még kinövi, 40 a Zolika, ezt már nem növi ki. És Zolika közel 56 lett, és nem nőtte ki, de én azt gondolom, hogy apu, mielőtt elment, ő is már büszke volt rám, és ami egy nagyon nagy dolog, és anyu a mai napig büszke rám, és én nekem ez a legfontosabb, hogy ők, bocsánat, csak kinyomom, igen, ha ők büszkék rám a szüleim, akkor nagy baj nem lett, és a lányomról is ezt elmondhatom. Zsoltányi meg úgy mondom, csomagolta, Leo Zoli, bár én ezt is, amikor szabadok,
Gangsta Zoli története a pénteki Sziesta adásában szélesedik ki, természetesen egy kis kártel muzsikával fűszerezve. Csütörtökön a Vidor programjában a 39 lépcsőfok szerepel a nagyszínpadon, a Szegedi Nemzeti Színház előadásában. Este a Kossuth téri nagyszínpadon az Iván Endő Pazarol után Mezőmisi jön a Magna Cum Laude zenészeivel, de lesz délután Bábszínház, bűvész és zsonglőr produkció is a Városháza előtt. Negyedik alkalommal rendezik meg az Extreme Trail terepakadályfutó versenyt Nyíregyházán, amit most plusz egy nappal meghosszabbítanak, ahol közkívánatra egy terepfutó versenyt szerveznek. Szeptember 10-én és 11-én Sóstól lesz a helyszín, ahol több távon indulhatnak a nevezők. A felnőtteknek 5 és 10 kilométeres távon körülbelül 30 akadályt kell teljesíteniük szeptember 10-én az Extreme Trail versenyen. Negyedik alkalommal lesz a sóstói strand területe a helyszín, ahol örömmel fogadják a sportolókat. Ezúttal is több százan érkeznek az ország különböző pontjairól, sőt a határon túlról is. Tavalyi és az ezelőtti versenyekhez közel ugyanannyi a létszám. Még azért várunk 150-200 versenyzőt az utolsó héten. Általában azt figyeltük meg, tendencia lett, hogy a vége felé próbálnak az emberek benevezni, kivárnak egy kicsit, más versenyeket néznek esetleg, és akkor emiatt van ez a csúszás. A gyerekeknek korosztálytól függően szintén egy rövidebb és egy hosszabb távon kell versenyezniük, a női és a férfi kategóriákat 5 különböző korosztályban díjazzák. A gyerekek versenyében is a hagyományoknak megfelelően 4 korosztályban hirdetnek dobogós helyezéseket. Szombaton a kora reggeli futamok az országos OCR bajnokság részét képezik, ami egy nehezített pályát jelent. A rutinos, nagyobb akadályversenyeken szereplő versenyzők ide regisztrálnak. A kiírás sajátossága, hogy az induláshoz nem szükséges versenyzői igazolvány. Aznap számos kiegészítő program is várja a versenyre kilátogatókat. Mindenképpen készülünk minden plusz ilyen programmal, a betét, a futamok között, hogy legyen egy-egy betét program, gyerekeknek a betyácsörtét, amit a Nyíregyházi illetőségű Lukás Tomi, a vadász keleti Turulvadászi Egyesület szervezi, úgyhogy az egész délelőttes dolog, kipróbálhatják a népi hagyományőrző játékokat. Ezen kívül a kölyökből atléta program keretében Bakosi Nészenci Erika fogja kihozni azokat az eszközöket, amivel már felkészülhetnek a gyerekek akár a könnyű, akár a nehéz atlétika irányában. Minden versenyző és kísérő egész nap szabadon használhatja a parkfürdő termál medencéit, amit a strand bezárása után csak a résztvevő kedvéért helyeznek újra üzembe. A strand vezetése örül annak, hogy hírét viszik a létesítménynek. Népszerű a verseny, hiszen már idén is a legjobb információim szerint a tavalyival szinte megegyező, vagy még jobban jelentkezők száma, erről ők tudnak nyilván bővebben beszélni. Nekünk pedig jó, hiszen eljönnek a futók, akár még külföldről is, illetőleg belföldről is, és ezzel is ugye a mi marketingünket erősítik, mert látják, hogy milyen szép ez a parkfürdő, itt ugye ők fürdőzhetnek is, egy kis kedvesség ez a részünkre, egy kis figyelmesség, meg nem beszélve arról, hogy a parkfürdő teljes területe gyakorlatilag egy extrém pályává válik, és hát ott is végigvíve a vendégeket, rengeteg fotó készül, és ezzel is a mi jó hírünket öregbítik. Vasárnap már a terepfutó verseny előtt egy igazi ninja pályán fognak versenyezni a sportág legjobbjai. 100 méteres pályán a 10 legnehezebb akadályt fogják időre teljesíteni a jelentkezők. A versenyzők között itt lesznek a népszerű Ninja Warrior tévéműsorban egészen a döntőig eljutott legnagyobb harcosok. Híradónk végén nézzük főbb híreinket. Még egyszer, röviden. Szakmai együttműködést kötött a Nyíregyházi Szakképzési Centrum Vásárhelyi Pál Technikum és a Svitelszki Magyarország Kft. Ennek keretében évises diákokat fogadnak gyakorlati képzésekre, és az első lépésként mintegy 5 millió forintos forrásból az iskola egyik tantermét is felújították. Ötödik alkalommal rendeznek régi Magyarország ízei gasztrorendezvényt. Ezen a héten vasárnap, vagyis szeptember 4-én várnak minden érdeklődőt a Sóstói Múzeumfaluban. A kóstolójegy ára idén is maradt 300 forint, az ételek között pedig lesz többféle töltött káposzta, csőröge, babujás, kötött tésztaleves és karcagi birkapörkölt is. A Sóstói Múzeumfalu népszerű a turisták körében, idén augusztusra már 10 000-rel többen látogatták, mint tavaly egész évben.
közel 140 darab iskolatáskát, 112 toltartót, 40 tornazsákot és 270 darab füzetet gyűjtöttek össze a Ne dobd ki az iskolatáskád elnevezésű jótékonysági akció keretében Nyíregyházán. A városlakók szociális érzékenységét mutatja, hogy nagyon szép számban gyűltek az iskolakezdéshez szükséges különböző eszközök. Magánszemélyek mellett a nyíregyházi Kodály Zoltán általános iskola is csatlakozott a gyűjtéshez, és szervezte meg az iskola falain belül az adománygyűjtést. A Nyíregyházi Televízió híradóját látták. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!